Amit itt láttok, börtön. Amit látni fogtok, szabadulás. 11 éves vagyok, az új iskolám udvarán állok. Itt majd biztos lesznek új barátaim, mondom. 11 évesek, az új iskolánk udvarán állnak. Fúj, láttátok a szőrt a karján, mondják. Túl sok tesztoszteron, írják az orvosi papíromra, mintha jelentene nekem bármit. Akkor még nem értettem, hogyan lehet rossz dolog az, ha valamiből túl sok van. 15 évvel később egy vaksötét szobában egy francia ágy egyik oldalán fekszem, és hallgatom az ágy másik felét azt mondani. Te előbb tudnál szakállat növeszteni nálam, ha akarnál. Beszív, önmagát utálja, kifúj. Beszív, önmagát utálja, kifúj. Ez a test itt 15 éve nem a sajátom. Az első rátett megjegyzés óta alakítom mások elvárásai szerint a tükörképem, amihez sohasem volt valódi közem. Ez a test itt egy szépen lassan, emberi szemmel felfoghatatlanul lassan, de egyre csak felfelé gravitáló sejthalmaz, ami napról napra győzi meg magát. Bírnod kell, csak még egy nappal tovább. Hogy bármit is mondjanak mások, és bármit is mondjál magadnak, nem fogyhat el az itt élő képességed, mert maradnod kell, csak még egy nappal tovább. Ez csak egy nehéz nap, nem egy nehéz élet, mondják, amióta csak először hallottad, öngyilkosság. És talán mára már nem jelentenek semmit, de minden szónak ereje van, amíg bírod miattuk, csak még egy nappal tovább. És ez most nem arról szól, hogy holnap majd felkelsz, és végre nem fáj semmi. Ez a fogmosásról szól, amire rá tudtad venni magad, és a zuhanyzásról, amire meg nem. Hogy ma még nem ettél más, csak 3 kanál tarhonyát, és azt is a fazékból, de ettél. Hogy feltetted azt a rúst, és bementél az irodába. Hogy ma ugyan pizsamában és ágyból, de legalább dolgozol. Hogy bár nem sikerült, de megpróbáltad megtanulni fejből a szöveged, hogy nem érzed magad kellemetlenül, amiért a válogatón úgy remegett a kezed, hogy félúton véletlenül bezártad azt. Ez most arról szól, hogy végre kézen fogod magad, hogy megbocsátasz magadnak azért, hogy az lettél, amit mások mondtak rólad, hogy holnap egy kicsivel kevésbé fogod gyűlölni önmagadat. 26 éves vagyok, egy üres színpadon állok, egy testben, ami talán szebb már volt, de sosem volt még ennyire a sajátom. 26 éves vagyok, egy üres színpadon állok, magamnak mondom, de tükörként előttetek állok. Fontos vagy, szeretlek, büszke vagyok rád. Kibírtad még egy nappal tovább. Új Szászinóri!